Na, sziasztok, itt a következő videóba. Per pillanat épp egy meccset akarok menni, csak igen, le kéne valahova szálljak. Én úgy kontrolleres player vagyok, nem a legjobb, de hát igen, azt kívülről tudom, hogy nem a legjobb. Csórikám az oda jelölt, na azért, hát én is úgy gondolom. Háj, baszki, azt hittem ide jelöltél. Ui, Snoop Dogg, kicsi dance, ahogy ez nem tudom miért, de az csak így random. Úgy találtam ki, hogy csak így akarta egyet így, nem tudom, mulatkozni, és akkor így elkezdtem így, és akkor így föl. Igen. Kéne egy Sprite. És nem azért, mert visszaviszem, hanem... Aha! Szerintem tudjátok miért, mert itt van egy titkó. Hoppá, Rare Chest! Hé, ma szerencsés napom van. Valami jót, és... Hát! Még egy! Mi a szösz? Jó, hát én máski valami isten vagyok. De hogy belopja a csapattársam. Hát, Jézus, de szerencsém van. Aha. Ezt a kettőt bedrinkelem. Megiszom, na. Jó, az most. Ne kérdezzétek, mi volt az a hang, nagyon én se tudom. Jó, gyorsan kilútolom. Jó, hogyha itt lent vagytok, hogyha hoztatok Sprite-ot, álljatok ide. Szóval álljatok ide, azért. Itt kinyitódik egy fal. És igen, itt csak egy chestet találtok, de ezt itt ki kell ásni. És igen, még egy Rare Chest. Ó. Azaz! Kedvenc fegyverem! És igen, kaptok két ilyen chestet. Ezt most nem tudom, hogy hívják, de igen, kaptok 2 ilyen chestet. Hát én most ezt nem fogom lecserélni, mert én nagyon szeretem ezt a shotgunt. Jó, az a kérdés, hogy jutunk fel? Hát itt van egy WC, bemegyek egyet WC-zni. Hoppá, leúztam magamat a WC-t. Ja, itt vagyok, látod? Látod? Nem, inkább nem. Csórikám, az mit csinál itt? Halló? Mozdulj már meg, csóresz. Ó, szép. Lavízazott egy kis vízibombával. Mondom, vízibomba. Vízibomba! Baszki, mennyi az idő? Ó, csak 11 óra. Így, amikor ér. De mindegy, inkább ezt én ezt jobban szeretem, jobban szeretem, cuki és híllel. Hát igazából mind a kettő cuki, csak ez tukibb. First fight. Halljál meg! Hol van? Ó. Egyen kill.
Tényleg kéne menjek erre felé. Ja, várjál, van olyan teleportálós maszkja. Azt hittem leesek a pokolba. Nézzük már meg, mi van a pokolban. 6. Nézzük csak meg ide. Nem lehet, baszki, de miért nem lehet kiásni? De boldog lettem volna. Mr. Ninja, jó. Na, még 52 vagyunk. Vagyunk. Igen, elfelejtettem mondani, hogy én zero buildezek. Tudok valamennyire építeni, de nekem ez jobban esik a zero build-na. Mr. Halacska! Bakár lelőttem az égről. Miért is ne ölnék meg egy cuki kis halacskát? Itt kell legyen egy ilyen chest. Az izé. Ha? Pedig kéne legyen a béka szájában egy, de lehet, hogy most nem spawnolt. Csak azért, mert általában szokott, és akkor most nem spawnolt, s az akkor úgy fura, hogyha nem spawnol. Nem tudom mennyire, de fura. Jó, sikerült. Ja, várjál, ezt még én öltem meg. Miért mész vissza? Jó. Azt olyan nehéz eltartani, ezt a Mousi, hogy mi a neve, úgy csak egy random angol player. Legalábbis gondolom, hogy angol. Jó. Baszki, mindjárt meghal a botoktól, idióta. Jaj, baszki, hogy azok nem botok. Baszket. Oh shit. Ezek tudnak játszani, baszki. Ne! Elrontotta. Hát, srácok, itt volt vége. Ez a Nebuló megőt. Te, csicskanyám. Na, hát, akkor sziasztok, ennyi volt a vidi. Kérlek, lájkoljatok be, nincs túl sok.